Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek téged, a Social Outbreak nevezetű vállalkozás céget és annak a termékét, a Total Social Media Systemet szeretném neked bemutatni. Amennyiben magadra ismersz és úgy gondolod, hogy ez te vagy, aki üzletileg nem vagy jelen a Facebookon, ellenben szeretnéd azt kihasználni, hogy mekkora erő rejlik a közösségi médiában, és ez a vállalkozásod számára fontosnak érzed, úgy érzed, le vagy maradva a digitális forradalomban, rájöttél már arra, hogy szükséged van a közösségi médiai megjelenésre, de nem tudod, hogy hogyan tegyed ezt, akkor ezt az információt én azt gondolom, hogy valóban személyre szabhatónak érezheted. A Facebook erejéről engedj meg néhány gondolatot. Egy olyan közösségi oldalról van szó, aki napjainkban a világ legnagyobb közösségi oldala, azt is szokták mondani, hogy ha egy ország lenne, a világ harmadik legnagyobb országa lenne, és bizony nagyon komoly marketing eszközként szolgálhat a te vállalkozásod számára. Napjainkban már a csapból is az folyik, hogy lájkolj minket a Facebookon, legyél követőnk a különböző közösségi oldalakon, és bizony a legtöbb vállalkozó, és így azt gondolom te is rádöbbentél arra, hogy szükséged van erre a termékre vagy szolgáltatásra. Hogy hogyan tudsz kiemelkedni a tömegből és mit tehetsz, azt gondolom, hogy most érkezett meg számodra a válasz, hiszen nem olyan régen indult el a világban a Total Social Media System alkalmazás, melyet a Social Outbreak cég birtokol. Tulajdonképpen egy Facebookba beintegrált rendszerről van szó, amely egy közösségi alkalmazás arra, hogy egy rajongói oldalt tudjál létrehozni, meg tudod magadat különböztetni a tömegből, és valóban lehetőséged van arra, hogy népszerűsítsd a márkádat. A Total Social Media System a legnagyobb erejű reklámfelület, amit te valaha láthattál, hiszen valóban a szakemberek azt mondják, hogy a legprofesszionálisabb Facebook alkalmazásról van szó, amely olyan lépéselőnyhöz képes téged juttatni, amelyet a konkurenciáid csak pislogva fognak figyelni. Összekapcsol téged a vásárlóiddal, és képes megnövelni a bevételedet súlyos százalékokban kifejezhető módon. Hogy miért mondom ezt, nagyon-nagyon egyszerű oka van, az pedig a következő. A Social Outbreak segítségével nem csak egy átlag rajongói oldalad lesz, amit most látsz a képen, hanem eljuthatsz ebből az átlag rajongói oldalsávból egy olyan professzionális közösségi rajongói oldalá, amit most látsz a szemed előtt. És ez itt a lényeg, hogy meg tudod magadat különböztetni a tömegből. Nem egy szimpla rajongói oldalad lesz neked, hanem egy olyan rajongói oldalad, amelyre az egész világ felfigyel. És a jó hír az az, hogy olyan könnyedén tudod kialakítani, hogyan te azt el se tudtad korábban képzelni. Fedezd fel kérlek az egyedi márkaépítésben rejlő lehetőséget. Professzionális sablonokat fogsz kapni a Total Social Media System termékeként, amelyeket te magad kényedkedved szerint tervezhetsz, változtathatsz meg. És valóban képes leszel arra, hogy képeket és videókat illeszél bele, olyan felületet hozzál létre, amelynek a szövegei a te ízlésednek, a te vállalkozásodnak, a te profilodnak megfelel, és mindezt számítógép és informatikai ismeretek nélkül meg tudod tenni, nem kell hozzá szakembernek súlyos óradíjait kifizetni, hogy ők ezt megváltoztassák, és végtelen számú virtuális lehetőség lesz elérhető a számodra, amelynek köszönhetően kényelmesen az otthonodból vagy az irodádból létrehozhatod ebből ezt. Te magad döntöd el, hogy milyen videó, milyen kép kerüljön föl rá, te magad fogod eldönteni, hogy milyen szöveget szerkesztesz bele, milyen legyen a színvilága, milyen legyen a megjelenése, és ami nagyon-nagyon fontos, és az egyik legfontosabb eleme a terméknek, hogy egyszerűen tudod létrehozni, és nagyon-nagyon könnyedén tudod megváltoztatni. Tehát nem lesz szükséged arra, hogy valaki, aki egy professzionális szakember és megbíztad ezzel a dologgal, és sok százezer forintot fizettél ki neki, várjál arra, hogy ő neki felszabaduljon a drága ideje, hogy a te vállalkozásoddal és cégeddel foglalkozzon, mint rendszergazda belenyúljon a te rajongói oldaladba, és egy új cég alkalmazását, akcióját, képeit vagy adatait töltse föl neked. Miért érdekes ez a számodra? Teszem azt, ha eljön egy olyan időszak, hogy te akciókat hirdetsz, akkor neked nagyon-nagyon fontos azonnal reagálni a piacra. Nagyon-nagyon fontos lesz a számodra, hogy bármikor, amikor te úgy döntesz, hogy szeretnél rajta változtatni, akkor ezt meg tud tenni. Hogy hogyan tud ebben segíteni neked a Total Social Media System, nagyon egyszerű útmutatót fogsz kapni, amely lépésről lépésre végigvezet téged azon az úton, amire neked szükséged van ahhoz, hogy te egy ilyen rajongói oldalt létrehozzál. Komplett videótréning anyagot fogsz arról kapni, hogy hogyan kell egy képet, egy videót, egy hátteret megváltoztatni, hogyan kell beilleszteni, hogyan kell összekapcsolni ezt a már meglévő Facebook oldaladdal, és hogyan tudod beállítani azokat az elemeket ezen a rajongói oldalon, ami szükséges lesz ahhoz, hogy a te márkád épüljön.
A reklám szakemberek egyetértenek abban, hogy ez egy kiváló termék a piacon, és korábban ez, hogyha elérhető lett volna, akkor ma már sokkal, de sokkal több cég lenne jelen a közösségi médiában, hiszen ez korábban a számukra elérhetetlen lett volna. Hasznos képzési anyagokat fogsz találni, olyan videótréning anyagokat, amely segít téged abban, hogy te a Facebookot sokkal, de sokkal jobban használd ki, mint azt eddig gondoltad volna. Olyan tréning anyagokat fogsz találni a termék megvásárlása után a birtokodban, amelynek köszönhetően valóban úgy, ahogy illik a közösségi médiát kihasználni, te úgy fogod azt megtenni. El fogod tudni azt érni, hogy egyre több látogatód legyen, egyre több érdeklődőd legyen, egyre többen halljanak rólad, hiszen pontosan ez a célja egy ilyen rajongói oldalnak. Kitűnni a tömegből, és egy olyan felületet létrehozni, amelyet a folyamatos frissítésnek köszönhetően a vevőd úgy érzi, hogy folyamatosan gondozva van, és érdemes téged látogatni és tőled vásárolni. Bele van építve egy vírus marketing elem, amelynek köszönhetően azonnali értesítést kapsz a látogatódról, automatikus válasz e-mailt tudsz beállítani, amelyet ő megkap a saját e-mail boxába, amennyiben a te rajongói oldaladat látogatta. Automatikus üzenet jelenik meg az ő üzenőfalán, hogy az ő ismerősei is látják, és ennek köszönhetően könnyedén fogod tudni népszerűsíteni a márkádat és növelni a célközönségedet. Hiszen képzeld csak el, hogy ha te az egyik ismerősöd megnézi a te rajongói oldaladat, ő erről kap egy e-mailt tőled, amit te személyre szabottan tudsz neki elküldeni, de te azonnal látod az azonnali értesítésnek köszönhetően, hogy ő fönt van és fel tudod vele venni a kapcsolatot, és ami ennél is fontosabb, hogy az ő üzenőfalán megjelenik egy üzenet, aminek köszönhetően az ő ismerőseit oda fogja vonzani a te rajongói oldaladra. A jogos kérdés, hogy vajon mennyit érne meg neked egy ilyen rendszer. Itt látsz példákat, hogy $1000, $5000 és $10,000. Én azt gondolom, hogy bármelyiket hajlandóak lennénk kifizetni, hogyha valóban tudjuk azt, hogy ez az eszköz mi mindent ér. Korábban én építőipari vállalkozóként dolgoztam, és amikor úgy döntöttem, hogy szeretném reklámoztatni a cégemet, nagyon-nagyon érdekes dolgokba szaladtam bele. A már megszokott írott sajtói felületeken súlyos 100 000 forintokat költöttem el arra, hogy egyoldalas, féloldalas, hátoldalas vagy címlapon megjelenő hirdetéssel jelenjek meg a piacon, és észrevegyenek a potenciális vásárlói. Ennek köszönhetően, hogy több 100 000 forintot költöttem el havi szinten, általában a telefonok nem az érdeklődők miatt csörögtek, hanem a többi hirdető újság hirdető szervezői hívtak föl engem telefonon, miután gondolom látták, hogy mekkora marketing büdzsével rendelkezem, hogy újabb hirdetéseket adjanak el a számomra. De vevők igazából nem érkeztek. Az emberek a hagyományos reklámfelületekre már immunisak, és ezért fontos a közösségi médiában megjelenni, ahol a célközönségünk jelentős százaléka napi szinten órákat tölt el, és ha rátalál a mi rajongói oldalunkra, akkor lássa, hogy az professzionálisan van kialakítva, és ami ennél is fontosabb, az az, hogy egy komoly vevőgondozást tudok ezáltal létrehozni. Egy ilyen rendszer tulajdonképpen valóban több ezer dollárt ér. De mit szólnál ahhoz, ha azt mondanám, hogy ez a rendszer ez nem kerülne neked többe, mint havonta $100? Valószínűleg akkor hanyatt esnél, én is megmondom őszintén, nagyon-nagyon megdöbbentem, amikor ezt a minimális összeget láttam magam előtt. De valóban így van, a Social Outbreaknek a Total Social Media System terméke egy vállalkozónak havonta $100 nem kerül többe, és nem a véletlen fog múlni az ő sikere. Innentől kezdve lehetősége lesz arra, hogy egyedi márkaépítést csináljon, interaktív módon reklámozzon, tehát valóban jelen legyen aktívan a felhasználóknál, a vevőknél, az érdeklődőknél, professzionális saklomokat tudjon használni, az automatikus vírusmarketing elemet kihasználja, és egy olyan teljes Facebook integráció elemet élvezzen, amelynek köszönhetően a Facebook korlátlan lehetőségeit tudja kihasználni. És igény szerint videóképzéseket tud meghallgatni azáltal, hogyha ezt a terméket birtokolja. És valóban mindössze ez nem kerül neki többe, hogyha ő nagy vállalkozó, mint egy egyszeri $200 investícióba, és onnantól kezdve pedig havonta $100 fent tudja tartani azt a reklámfelületet, amit folyamatosan frissíthet, átállíthat, szépíthet, csinosíthat, és a vírusmarketing elemnek köszönhetően komoly mennyiségű vevőre, érdeklődőre, rajongóra tud ezáltal szert tenni. Hogyha adott esetben te mondjuk egy körömkozmetikus vagy egy kozmetikus, és neked a vevőköröd minimálisabb, és kevesebb embernél szeretnél magadat megjelentetni, neked elegendő lesz valószínűleg a reklámbüdzséthez mérten egy egyszeri $100 investíció, és havonta az $50 fenntartási költség, amiért ugyanúgy megkapod a teljes rajongói és üzleti oldaladat, egy oldalsávépítő rendszert, egy professzionálisan előre gyártott sablont, azonnali üzenetküldő rendszert, és a 24 órában elérhető videótréningek mellett a mindenre kiterjedő ügyfélszolgálatot, és mindezt teljesen beleintegrálva a Facebookba. Azt gondolom, hogy ez a termék a reklámpiacon nem csak hogy eladható, hanem tulajdonképpen a kis és középvállalkozók jelentős százaléka erre várt. Mindannyian tudtuk azt, hogy érdemes, sőt, szinte már szükségszerű a rohanó világban megjelenni a közösségi médiában, de a legtöbben nem tudtuk, hogy hogyan tegyük,
vagy általában olyan ajánlatokat kaptunk, mint jó magam is, amely több százezer forintra rúg, és azon túl, hogy volt egy professzionálisan kialakított rajongói oldalam, még a kattintás alapú hirdetésekkel meg kellett volna támogatnom, és ezeknek az összege bizony fél és $1 kezdődött volna, amit igazából érdemes lett volna kifizetni. És hamar utána számoltam, hogy nekem ez havonta több 10 vagy akár több százezer forintomba is kerülhet, hogyha én valóban professzionálisan akarok megjelenni a Facebookon. Amikor találkoztam a Total Social Media Systemnek a termékével, ezzel a termékkel, akkor úgy döntöttem, hogy én ezt birtokolni fogom. Sőt, én tovább mentem egy gondolattal, és érdekelt az, hogy vajon egy ilyen populárissá tehető termék, amelyre a legnagyobb igény lesz a következő hónapokban és években, a közösségi média is gyakorlatilag az egész világon behálózva a Facebook segítségével, érdekelt, hogy hogyan válhatok független üzlettulajdonossá. A jó hír az az, hogy te is megteheted azt, hogy saját céges weboldalt használjál, biztonságos webirodában dolgozz, egy pozíciót kapjál a kifizetési rendszerben a Matrixban, és olyan pénzkereseti lehetőséget birtokoljál, amelynek a részleteit a következőben fogom neked elmondani. Ettől mindösszesen a termék megvásárlása után egy $47,5 pluszköltség választ el téged, melyért megkapod az éves üzleti készítési díjadat, illetve azt a fizetőeszközt, azt a bankkártyát, amelyen a jövedelmedet fel fogod tudni venni. És vágjunk is bele abba, hogyha téged ez egy picit is érdekel, hogy egy ilyen komoly termék, amelyre nagyon-nagyon jó a fogadtatás, hogyan lehet ebből plusz jövedelmet keresni, és milyen perspektíva van benne, én ezt most be fogom neked mutatni. A jó hír ebben az az, hogy 6 féle bevételi forráshoz fogsz tudni hozzájutni, hogyha úgy döntesz, hogy téged ez vállalkozásként érdekel. Meg fogsz kapni egy kis jutalékot a saját magad által értékesített termékek és szolgáltatások után, egy üzleti start jutalékot, egy vezetői bónuszot szert, egy Matrix jutalékra, egy management bónuszra, és amit mindannyian várunk, ezt a prezident részesedést. Nézzük is ezt egy picit részleteibe. A kisker jutalék tulajdonképpen egy nagyon-nagyon komoly összeget tud realizálni havi árbevételként a számunkra, hiszen, mint ahogy korábban már említettem, a kis és középvállalkozók jelentős százaléka ezt a terméket birtokolni fogja, ez szinte biztos. Hogyha én rajtam keresztül jut el ez a termék az adott felhasználóhoz, akkor én ugye az első szinten értékesítettem, 25% jutalékot fogok kapni. Itt van egyébként jelentősége majd a kifizetési rendszerben, hogy te a Pro vagy a Basic opcióval indítottad el a vállalkozásodat, mert nagyságrendileg körülbelül a fele, illetve a duplája arányban aránylik a jövedelem kifizetés a számunkra. Tehát az első szinten 25% az értékesítési bónusz, azaz a kisker jutalék. A második szinten 10%-ot kapok. Azaz, hogyha én beinvestálok egy ilyen üzleti indulásba, és behozok egy újabb üzleti partnert, és ő értékesíti a terméket, akkor én szintén 10%-ot kapok ebből. A harmadik szinten így tovább venve ezen a gondolaton, ez újabb 10%, ha én Pro opcióval indultam el, és a negyedik szinten is kapok még 5%-ot. Itt azt látod, hogy a Basic opcióval viszont 2 szintig lehet jövedelmet kapni a kisker értékesítésből, tehát önmagában, ha a pénztárcánk elbírja, már ezért megéri a Pro opcióval elindítani a vállalkozást. Ami engem igazából megmozgatott, és nagyon-nagyon tetszett építőipari vállalkozóként, az az, hogy nem csak a saját munkámból és a vállalkozásomnak a munkájából tudok részesülni, hanem az üzleti startjutalék kimondja, hogy az általam értékesített üzleti opciókon túl, amiből 20%-ot kapok, az első szinten, hogyha valaki ezt megteszi, akkor is kapok 10% plusz jutalékot. Tehát ha van nekem egy üzleti partnerem, akit én hívtam meg ebbe az üzleti programba, és ő értékesít egy üzleti opciót, akkor 10% azonnali jövedelmet kapok arról a szintről, pusztán azáltal, hogy egy Pro csomagos üzleti vállalkozó vagyok. Ez önmagában is megdöbbentő, hiszen képzeljük csak el, hogy 20-30 üzlettársat megtalálok, akik ezt szeretnék népszerűsíteni, és ők mondjuk megtalálnak 10-et, akkor 200-300 Pro szintnél 10%-nyi jutalék jön fel hozzám üzleti start jutalékként. Ez igen komoly összeg tud lenni. A vezetői bónusz volt, ami engem leginkább megdöbbentett, meg pedig az, hogy 30%-ig lehet a termékvásárlók után a saját szintünknek megfelelően heti szinten kifizetést kapni. Különböző üzleti szinteket különböztet meg a cég, a menedzsert, a direktort, a vice presidentet és a prezidentet. Erről bővebb információt egyébként a kompenzációs terv tréning anyagában fogsz tudni megtalálni, de hogyha valaki, mondjuk te menedzser vagy, akkor bárhol a rendszeren keresztül értékesítődik nálad egy termék vagy egy szolgáltatás, abban az esetben te 10% jövedelmet fogsz kapni, ami heti szinten elszámolódik. Ha direktor vagy szintén, ha egy úgynevezett vice president, akkor 5%, ha prezident, akkor pedig szintén 5%. Ez összesen 30% extra bónuszt jelent. Sokan megkérdezik tőlem, hogy miért van az, hogy ilyen komoly plusz juttatási rendszer van beleépítve a már hagyományos világban is megszokott
különböző kifizetési rendszerekhez képest. Erre nagyon-nagyon egyszerű a válasz. A Total Social Media System egy olyan termék, amely le lett programozva, létre lett hozva és természetesen folyamatosan fejlesztik, de nem kell raktározni, nincsen szavatosság ideje, nem kell szállítani, ezért a cég tulajdonképpen a hálózati iparágban a legtöbb pénzt tudja kifizetni a különböző bónuszon keresztül, mert hogy nagyon-nagyon minimális hasznot és árra is tart meg magának, a jelentős százalékát szétosztja azon partnerek között, akik ebben a népszerűsítésben részt vesznek. Elérkeztünk ahhoz a ponthoz, amit nagyon-nagyon sokan kedvelnek, ez a Matrix jutalék. Tudnék, minden független üzlet tulajdonos egy saját 3x9-es Matrixának a tetején helyezkedik el. Ha jól ránézünk, akkor sokan szeretjük ezt használni, mint hogyha egy piramisnak a tetején ülnénk, és valóban mindig a piramis tetején ülni a legjobb, én azt gondolom. Egy olyan Matrixról van szó, ami 3x3-as módon növekszik teljesen 9 szintig, azaz közvetlenül hozzád 3 partnertől csatlakozik, alattuk lesz 9, 27, 81, 243 és így tovább. És a jó hír az az, hogy havi szinten az előfizetésekből, amelyek 50 vagy 100 dollárok lehetnek, 5%-ot kapunk a teljes Matrixunkból minden egyes hónapban. Figyelembe véve, hogy 29.523 előfizető fér bele, üzleti partner fér bele egy ilyen Matrixban, ezek az összegek igen komolyak lehetnek. Itt is van egy példa arra, hogy mi az ismétlődő havi Matrix jutalék, ami igazán passzív jövedelemnek mondható. Minden egyes aktív partner után havonta, hogyha ők basic csomaggal rendelkeznek, 73.807 dollárt tudunk megkeresni, míg ha ők pro csomagosok, akkor 147.615 dollárra rúg ez havonta. Ezek őrült komoly összegek, de nyilvánvalóan nem fog egyik Matrix sem megtenni 100%-ban basic vagy pro csomagokkal, hanem nagy valószínűséggel ezek valahol félúton fognak találkozni. Ez csak egy illusztráció, de képzeld el, ha mondjuk fele pro, fele pedig basic partner, akkor is körülbelül 100.000 dollár lehet a havi jövedelmed, pusztán azáltal, hogy ezt a dolgot népszerűsíted a környezetedben, a Facebooknak a segítségével. Ezt persze ne felejtsük el, hogy milyen perspektíva van abba, hogy egyre több és több rajongói oldal talál gazdára azáltal, hogy a rajongói oldalak megjelennek a Facebookon. Figyelembe véve azt, hogy ez az információ csak néhány hete indult el az egész világban, az időzítésünk kiváló, és én azt gondolom, hogy ha te ezt az információt hallgatod, akkor komoly esélyed van arra, hogy a következő fél év, egy év, következő 2 év maximum elegendő legyen ahhoz, hogy a te saját Matrixod megteljen, és bizony ez a havi 100.000 dollár körüli összeg a Matrix jutalékból, és ne felejtsük el, ez csak az egyik jutalék, igen komoly jövedelmet tud termelni a számodra. Na lépjünk is tovább, hogy miket tartogat még a cég a számunkra. Az úgynevezett Matrix Management bónusz az az, amely hivatott neked plusz jövedelmet kifizetni a te általad invitált független üzleti partnerek után. Ha te direktor szinten vagy, akkor extra direktori szinten extra 10% jövedelmet fogsz kapni, ha vice president szinten vagy, akkor extra 20%-ot, míg ha president szinten vagy, akkor extra 40%-ot fogsz kapni a te általad invitált független üzlet tulajdonosoknak a megkeresett havi Matrix jutalékából. Íme egy példa erre, hogyha mondjuk a te csapatodban 100.000 dollárnyi Matrix jutalék talál gazdára, ebben az esetben ha direktor vagy 10.000 dollárt, ha vice president vagy 20.000 dollárt, ha pedig president vagy, és igazából ez a vonzó ajánlat, akkor plusz extra havi 40.000 dollár jövedelmed lehet. Ez igazán elképesztő, és akik láttak már hálózati cégeket, akik termékekkel és szolgáltatásokkal foglalkoznak, ők bizonyan tudják, hogy ilyen pénzt korábban még soha sehol nem fizettek ki egy menedzsment bónuszért, azaz 40%-ot a prezident szinten. Hogy hogyan válhatsz prezidenté, javaslom, hogy hallgass meg, amit már korábban is említettem, azt a tréning anyagot, amely a teljes kompenzációs rendszert magyarázza el neked. Lépjünk is tovább. Íme ez a prezident részesedés, amely a legtöbbünk számára azt gondolom, hogy a jövőben a legtöbb forgalmat és legtöbb bevételt fogja biztosítani. A cég úgy döntött, hogy akik a Social Outbreak részesedést szeretnék birtokolni, azaz a prezident szintet elérik, őnekik a világ teljes összforgalmának a 3%-át egyenlő részen fogja szétosztani. Miután a cég a Facebookon terjed, és valóban mint egy vírus folyamatosan növekszik, nagy valószínűséggel ezek a negyedévi forgalmak igen komolyak lesznek, amelynek a 3%-ából részesedni, plusztán a prezident szint elérésével azt gondolom, hogy igen komoly jövedelem lesz, és a korábbiakat, hogyha össze is adjuk, ezek a negyedéves bónuszok nagy valószínűséggel a következő években meg fogják haladni. Egy picit ezt foglaljuk is össze. Tulajdonképpen 20 plusz 10%-on direkt értékesíthetjük az üzleti partnerek számára ezt a terméket és szolgáltatást, és vonhatunk be újabb független üzlettulajdonosokat, amelyből már igen komoly jutalékunk lesz. Ha fogyasztót vagy vásárlót találunk, akik a terméket használják,
Összesen 50% részesedésünk lehet a termékértékesítésből, extra bónuszokat kaphatunk azáltal, hogy különböző üzleti szinteket birtoklunk. Ha megtöltünk egy Matrixot, akkor havi szinten $100,000 környéki árbevételt tudunk realizálni, és minden mellett minél több embert segítünk hozzá, a Matrix Management bónusz pedig hozzásegít minket ahhoz, hogy akár 40%-ban is részesüljünk a havi szinten több 10 vagy több 100 000 megkeresett dollárnyi jutalékból. És ezt még megfeleli a cég a President részesedéssel, amely képes arra, hogy mindezt meghaladja. Végezetül én annyit szeretnék neked elmondani, amit szerintem már jó magad is tudsz, az, hogy a világ, ahogyan eddig ismertük, már véget ért. A közösségi média forradalma nemhogy elkezdődött, hanem folyamatosan jelen van az életünkben. Minden egyes fórumon lájkolj minket a Facebookon, legyél rajongónk itt meg itt, különböző játékok szerveződésében vesznek részt az emberek, és most először lehetősége van a kis és középvállalkozóknak egy olyan terméket birtokolni, amelynek a hasznát egyszerűen vitatni nem lehet, hiszen a legprofesszionálisabb, legerősebb és leghatékonyabb reklámozási felület a világon, és ezt, akik üzleti partnerként szeretnék népszerűsíteni, és egy ilyen könnyen értékesítő terméket szeretnének átadni, akár információként, akár direktben eladni az ismerősüknek, környezetüknek, vállalkozó partnerüknek, őnekik pedig a Social Outbreak létrehozott egy olyan ösztönző rendszert, amiből nagyon-nagyon komoly vagyonokra lehet szert tenni. A jövő elkezdődött, valóban most kezdődik, én bízom abban, hogy te nem akarsz róla lemaradni, és remélem, hogy veled fog tovább épülni a Social Outbreaknek a lelkes tábora, amely világszinten néhány hete indult el, és ezért könnyedén te is részt tudsz abban venni, hogy ez az egész Social Outbreak őrület behálózza az egész világot. Kívánok neked ehhez egy nagyon-nagyon sok sikert, és keresd meg azt a szemét, aki téged ehhez az információhoz irányított. Köszönöm szépen a figyelmedet!